Na, akkor csináljuk. Jó lesz úgy? Igen. Biztosan? Biztosan. Kész. Megcsinálod az apáét is? Megcsinálod? Na, akkor mennyi? Javítsuk meg azt is. Tessék. Hol kellett? Ott. Pontosan ott. Jó? Így? Igen, úgy. Nem igaz. Nem igaz? Akkor hol kell? Ott. Nézzük, keressük meg, hogy ott-e. Úgy lesz az. Hé, öcsém, lenne bocsd alól a motort. Hello. Amarra tekerjük, jó? Amarra. Amar. Jó, tekerjed. Úgy. Nem találta egy laza csavart. Na, jó, húzd meg apának. Jó erősen. Azt a mindenét. Kesztyűk el? Mire kell a kesztyű? Hova kezdjük? Basszus, megtalálta egy laza csavart a motoroknak. Hol a kesztyű? Az bent van. Keressük meg. Hol? Bent. Menjünk. Ott. Nem tudom. Szerintem a másiknál. Na. Szerintem már. Keressük meg a sok lomba. Nincs itt. Akkor ott? Gyere. Gyere. Hát ott se lesz. Ott sem hiszem. Gyere, én adok egy másikat. Jó. Gyere, drágám. Tessék. Teszi. Másik kezedre, ugye? Másik kezedre. Szedjük föl. Segítek, drágám. Jó, várjál csak. Wow, ebből nem sok minden lesz majd látható. Úgy, nagyszerű. Ott is. Picit még nőhetsz bele, de nem érdekes. Másik kesztyű. Fogjad. Úgy. Az is jó. Pont jó. Kicsit még lehet bele nőni, de első osztályú. Na akkor húzzuk meg azt a csavart. Nem kell? Mégsem kell? Majd éreztem én egyébként, hogy nem fog szorítani. Na lássuk, hogy van akkor az a szerelés. Úgy. Készen van? Nem még. Még nem. Kifele. Nem. Be. Befele, igen. Jó. Majdnem sikerült, de nem érdekes. Szóljál, ha készen van. Kész. Köszönöm szépen. Mehetünk? Mondjuk el anyának is. Jó? Hol megyünk? Elmondjuk anyának, milyen ügyesen megjavította a motort.